Jó reggelt kívánok! A hájban. Akkor reggel vagyunk. Itt a Gabu. Susom is itt van. Itt a horror karaván. Aztán indulás volt. Aztán onnan jelentkezünk. A csum. Jó reggelt kívánok! Vannak itt a nagy reggelizések. Az elején már termeli a kéket. Szerencsésen ideértünk. Ja. Minden faszra esztük itt a nagy péktermékeket. Rotyog. Hol van ilyen Nyíregyházán te? kötelet is közben. Helyzetjelentés. Mi a pálya, autópálya? Mentünk egy jó triát. Egész jó volt. Rövid lett, mint a házget. Löcskös bírja. Megvettem a a hidat, zárat, mindent. Itt volt, találkoztam a jó emberrel. Ez a helyzet, ez a nagy helyzet. Gép bírja. Még egyelőre. Hát.
Valami V8-as kotla beindult. Táplálkozik a nép. Mi legyen férsz? Nem annyira, úgyhogy... Hé, gyerek, kézzel adja a gázt! Ezt az állat kell! Na, vége van a napnak. Itt a tyuki. Szotyi, én is itt vagyok. Felraktuk a gépsárkányt. Hoztunk egy második helyet azért. A biztonság kedvére, nehogy már azért, na most értitek.
Ez lehet, hogy védjegyen maradt a második hely. Ezt mutasd már Kibírta a szekér. cucca jött, tehát hogy üresen jött. Üresen jöttünk a transporterre, azért papán sikerült fánit vennie. Barátomnak ezért zárasan itt van hátul, azért biztonság kedvére, azt is beszerváltuk, úgyhogy erről ennyi. Vettünk mindent. Nem tyuki? Hát de nem. Bázd meg, csak én nem vettem semmit. Ez a baj. De vettél matricát. Ja, matricákat vettünk, az ilyen fasza lesz majd. Na jó van, lépünk haza a rákba, jók lehetek. Majd ott jelentkezünk, pusz. A helyzet az, hogy itt időközben akkora eső esett le, hogy... Század esője le. Ugye Gabó? Aha. Majd nem tudok kijönni. Júj. Azt de jó volt, nem? Hát, szétadtuk. De jó volt. Voltunk végig. Itt a szekér. Le is tek Itt a most. szekér, hazafele le is most az eső. Hát azért még... De mennyire volt. Küszöbbe esett. Nézd már ezt. Várjál. Bazd meg! Mondom életben kocsaúztató. És halastuk. Mi a fasz tudok vele csinálni? Sárga hely. A gép kibírta. Hát csináltam rá ezt a jó ülést, de eláltott a gecibe. Nem baj, de egész nap nagyon jó bírta, kényelmes volt, én hátul keresztbe bekötöttem magam 2 övvel. Még jó volt. Hát. De jó volt te. Megyünk legközelebb is. Prédétédéi. Láttál már 2000 PD-t bármibe is? Nem. Na hát akkor... Itt remek alapban. Na jó van, itt most szépen elköszönünk. Ez volt a Ez volt a Borzavár. Borzavár trip. Ott van a De jó. szerkezet. Sötét van nyilván. Horror karaván megérkezik. Hát. Na csumika. A csács. Szasz Gabó. Csá.